didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestron. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? Nope, nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Like this. See? All too well. All right, out of the way. Na? Clive a szerelő. Something caught on one of the gears. Did you break it? Can you fix it? No, I mean, yeah, yes. There. How about now? You fixed it! Sid fixed it! Ja, mint a mérleget. You more than fixed it! Yeah, new music! Huh. Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. Az nem kicsi alkatrész. I can tell you it's important though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come true. Te figyelj, valami beakadt a fogaskerekek közé, és van ekkora fluxus kondenzátor. Hát a szintet azt nem ütöttük meg. Automatikusan visszamegyünk? Nem. Just the two I was looking for. Aye. Who's a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left. Na végre. Unless you've another word for stood up and walked off. Yes, left. He did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. We're not the prince's keepers. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. And if that fails, try to stay alive, eh? Ja, Clive próbálj meg nem meghalni. Every moment I waste here, the further the flagship sails. I have to get back. Na, és akkor elvileg most mehetünk ki, akkor akár hova. Aha. Hű. És akkor megint egy megütközés vár ránk. De szerintem akkor ezt most egyelőre hagyjuk, mert most a mellékeket fogjuk szépen felszedni és megcsinálni. Meg akkor lehet, hogy a utolsó két szörnyet le kéne vadászni. Mondjuk az egyik kérdőjeles, tehát fogalmunk sincs, hogy hol van. Vazzeg hány mellékfeladat pottyant most így ide? 3. De ebből 2 ilyen tuning. Úgyhogy azok kellenének. Na mindegy, akkor mellékezzünk.
Az egyik itt van, ki vagy te? Az egyik Cursebreaker, ha jól látom. August. Hát pont augusztus van, úgyhogy ez így időszerű. All right, Clive. Blackthorn told me you helped him out again. Tough of that. Speaking of which, I'm actually a bit... Jaj, már megint aggódunk a Worried Kovácsért. about him. And you want my advice. Afraid so. It's a bit of a funny one, this, but I saved this posh knob while I was out on a mission, and he gave me this flashy ring to say thank you. So, obviously, I show it to Blackthorn, thinking he'll be impressed, only for him to go white as a sheet and quiet as a curl instead. Try as I might, I can't for the life of me work out what could have got him upset like that. And seeing as how Blackthorn opens up when you're around, I thought maybe... Persze, hogy beszélünk a Kovácsunkkal. Hagy tanuljon megint valamit, mert megint látott valami cuccot, az megint megrökönyítette, hogy bár csak én tudnék ilyet csinálni. Hogy csinálta az, aki ezt csinálta? Ma szörnyű. I'd speak to him again. Well, I suppose there's no point leaving him to stew. Cheers, Clive. I'll be sure to pay him a visit as soon as I have a moment. All right, I'll meet you by the forge then. You come along when you're ready. Arra megyünk, nem arra megyünk. Na várjátok, a szörnyek... Az egyik Dalmekben van. Az a csokobó. Jó, ezt jegyezzétek meg, most nem fogom fotózni. The Sickle. Biztos, hát ezt meg nem tudjuk. The near half the realm alight with his stored breath. Nem megyünk a meggerfel. A Szembrickben lesz valahol. Elvileg. Na akkor itt is megint valakinek valami kínja van. Miért nem tudtál vigyázni a hercegre, csezd meg? Glory to Griga. There you are. I'm not a moment too soon. What's happened? Tyre's busy working herself into an early grave. Since the arrival of her latest patient, she's refused to stop, even for a moment. I've tried offering to see to him in her stead, but she won't hear of it. Clive, she hasn't left the infirmary in days. Most volt kint. She's pushing herself too hard. And if she doesn't rest soon, will you talk to her? Order her to her chambers. Megfigyelő képességed, öcsém, az állat. Na, nagyjából, mint az enyém. I fear the hideaway will be without its best physiker before too long. I know better than to order Tyre to do anything. But I'll speak to her. Jó, lehet, hogy azt mondta, hogy kimegy WC-re, és akkor úgy mondta, hogy odajött hozzánk. Ugye, mert az előbb volt. Tear of Mercy. Hát akkor, ha már úgyis itt vagy. Well, Tyre, Rodriguez worried about you. And if what he says is true, then so am I. We all admire your dedication, but you do need to rest. I will, when it's time. Until then, I'm staying put. We owe him that much. Who is he? Someone from my past. Someone who doesn't deserve to die alone. It won't be much longer. The crystal's curse has almost finished its work. If I had the tears, I could ease his passing. But without them, we've nothing that will touch the agony of those last few hours. How would tears help this man? Not my tears. Tears of mercy. Alicia, it's the only thing strong enough. You wouldn't, Tyre. Surely. There must be something we can do for him. Sometimes an easy death is the greatest kindness we can offer. You do well to remember that, Rodrigue. I will. We have all the ingredients we need for Alicia Balwam. It needs to be fresh, though, so we rarely have much to hand. I can make the draft if you can bring me what we're missing. Just tell me what you need. There
is a species of venom-weeping spider that lives in the forests of Norvent, near Lorbert's Pass. Bring me one of their eyes. Preserve it as best you can, but avoid contact with the tears. I'll make sure the other ingredients are ready before you return. Jaj, pókok erdejébe vissza kell menni. I won't forget this. Ja. Akkor azt majd mindjárt csináljuk, és akkor átmenjünk még a másikhoz, ami ott van. Ja. De erre fogunk menni. Annyira nem lehetnek kényelmesek azok az ágyak. Hát, lehet, hogy a látszatcsal és tök puhák. Tehát annak a csávónak, aki ott volt, az Tarjának egy közeli hozzátartozója, vagy barátja, vagy akármilyen, és hát Tarja nem akarja így magára hagyni az utolsó óráim. Várjál már. Ezért nézem én, hogy jó, tehát itt a ja, persze itt a Kovács, ez a Kovács küldetésének a folytatása, de mi lemegyünk ide, ahol már elég régen voltunk. És azon a csávon, aki ott volt most a gyengélkedőn, azon ez a kristályozódás kezdett el elhatalmasodni, és úgy néz ki, hogy hát nem is fogja túlélni. De mi kell nektek, mesélj! Sid, do you recall the flowers I had you bring back to the yard? Vaguely. Is something wrong? I'm afraid so. I was able to get most of the Morganbeards to take root, but they rarely flower. I fear the soil here does not agree with them. However, I believe I have a solution. I can't wait to hear it. I'm going to marry the Morganbeards with Morbles. I know, but hear me out. Morbles are possessed of a highly choleric temperament. The fire which drives them appears to be maintained by an abundance of nutrient-rich ether drawn from their environs. I believe that by grafting a Morble vine to a Morganbeard, the appendage's wealth of vigor-inducing nutrients might well stimulate the flower to bloom. The endeavor, I assure you, is scientifically sound. I simply need a vine to prove the theory. Vazdeg, valamit morbollal akar keverni. Tudjuk, hogy mi az a morbol. Az a rohadt nagy fogas növény, amivel a tutoriálban küzdöttünk. And all you need is a single vine from an ordinary morble. That is correct. A single vine. Mi sem egyszerűbb. As for the morble, I fear ordinary may not suffice. But as luck would have it, a most extraordinary specimen is rumored to haunt the swamps of Rosaria. Ó, Rosaria mocsaraiban van az egyik spéci példány, arról kéne. How timely. Well, I shan't keep you any longer. I know you have much to do, as do I. Now where did I put my watering can? Jó, akkor ezt is csináljuk. De már hogy mondta, hogy az, hogy hát tudod, morból akarom kiválni. Tudom, mire gondolsz, hogy... Igen, én már úgy azért feltettem valaki kérdést, hogy morbolból, tehát hú, bazzeg. A világ egyik olyan virága vagy növénye, amelyik előbb esz meg téged, mint te őt. Na várj, most mi van? Ja, Huntingbo Kovács... És a hunting boardon van a következő nyom. Na beszéljünk a Kovács, hogy megint mi a nyomora. Jaj, hát elnyomtam magam. Bloody hell, Clive. Not this again. De? Ain't you got better things to do with your time? That remains to be seen. August tells me he showed you a ring, and that the sight of it clearly upset you. Would you mind telling us why? Come on, mate. Bottling it up ain't gonna help no one. If it weren't the ring, and it was something I said, then I'm sorry. It was the ring, right? It brought back some unhappy memories, that's all. Memories better left forgotten. Memories of what? There are things we'd all rather leave behind, Blackthorn. But
But sometimes it helps to talk about them. And sometimes it doesn't. Is that so hard to understand? Don't be like that. Fine. If it'll get you off my back. That ring you flashed was the work of Zoltan. We apprenticed together back in the day. You've never mentioned him before. Why would I? Ain't seen him in decades, and the last time I did, we almost came to blows. The ring brought it all back. I could tell it was one of his the moment I saw it. Vast has improved, though. More than I thought possible. That thing's a work of art. So it was a nice ring. Worth a few gil, maybe. What's it matter to you? It matters because engraving metal's a nightmare, and I've got no bloody idea how he managed it. The fact is, I couldn't make anything even half that detailed. So what? You're an armorer, not a jeweler. I'm the Hideaway's master craftsman. I'm not stealing a living at some backwater village forge. My armor keeps you lot safe, and my swords keep you dangerous. As far as I'm concerned, every swing of my hammer's another blow struck in the name of our cause. So I put my heart and soul into my work. Because the curse breakers deserve better than second best. And I refuse to be shown up by the likes of Zoltan. Very well. Why don't we go and pay him a visit? Learn his secret. I doubt he'd be too happy to see me. Then just this once. Make peace with being second best. Swallow your pride, and focus all your energies on the task at hand. Keeping the curse breakers armed and armored. Provided you can do that, you'll hear no complaints from me. But if you can't, and it's going to distract you, we need to do something about it. What'd you say, Blackthorn? You know he's right. And it's not like you'll be going alone. All right. Magic. So, where do you reckon old what's-his-name is then? Zoltan, was it? Ez a Zoltán, az ugyanaz lesz, mint a Witcherbe. He won't have left. He's the chief. Dravost, eh? That rings a bell. Not far from Tabor, right? Just north of the fields of Carava. Got that, Clive? Meet us at Dravost as soon as you can, yeah? And I'll make sure Blackthorn don't get cold feet. Good luck with that. I'll see you there. Most valami gyűrűvel kapcsolatban akadt ki a drága Blackthornunk. Na menjünk akkor a táblához. És törp is, nem tudom, majd kiderül. Mondjuk itt ebben a világban nincsenek törpök. Tényleg egyébként a Final Fantasy-k, ebből a középkori Final Fantasy-kből a gnómok, mint faj, az kiveszett. Meg ha jól belegondolok, akkor a tündék is. Legalábbis ebben nincsenek. Mondjuk Ultima már majdnem olyan, mint egy elf. Csak egy kicsit ilyen elfajzott. Na nézzük. Az órámat leveszem, mert rohadtul zavar most már. Nem tudom, több mint 24 órája van a karomom. Levegőzzél, kicsi bőröm, levegőzzél. Na, morból. Jaj, ezt meg már én nyomkodom el. Jaj, de jó. Na, és itt a morbólunk. Whispering Waters, Rosaria. Fú, jó lenne tudni, hogy ő hova megy. Ez meg Dalmekia. Kár, hogy ezek nem maradnak bent valahogy a izében. Micsoda Ruin Reawakened, Dridkamet Kerot. Már mégiscsak lefotózom, hát ha még jól jön. Ja, egyébként srácok, ez a mai stream ez egy kicsit hosszabb lesz, mint... Megkapcsolnám már, köszi szépen. Mint általában ilyenkor szokott, mert általában olyan 9-ig szokott menni, úgyhogy lehet, hogy egy picit ráhúzok, fél, de az is lehet, hogy egy órát. Viszont van egy szünetre, ott hamarosan el kell mennem, mert egy picikét már úgy kezdek bépilledni. Egyszer.
Kétszer. Hát ezt meg lehet, hogy ki fogom guide-olni ezt a Ruin Reawakenedet, mert tudjátok, hogy keresni rohadtul utálok. Ja. Ja igen, és akkor itt van ez a szokásos baki, hogy megnéztük a táblát, és még mindig, ugye itt van a jel. Ez egy kicsit ilyen félrevezető. Na elvileg akkor itt a helyszínen már nincs, és már pedig nincs történés, úgyhogy szerintem én most megyek el egy picit hosszabb szünetre, hogy felfrissüljek, aztán akkor majd jövök vissza, szerintem egy olyan nagyjából 10 perc. Csak valahogy beállunk valahogy ilyen szép látványosan. Úgy van. Akkor folytatjuk a kis kalandunkat, mégpedig azzal, hogy először is megnézzük, hogy most mit fejlesztünk. Mert megint összegyűlt 2000 pont, és akkor adjunk még egyet, és ezzel már mastereljük? És ezzel már mastereltük. Nagyon jó, tehát akkor elvileg 4 csíknyi limit guide-ot fel tudunk halmozni, és akkor mehetünk. Miért léptem ki? Na ez azt, Tifa, hogy ha te gépről vagy, akkor viszont mennie kéne. Várja? Mondjuk ez nekem jó, nálam nyilván másképpen működik. Az előfizetők mostantól minden csatornán használhatják ColdHand hangulatjelét, értem, ez eddig is így volt, Nine. Nem tudom. Megnézzük majd holnap, hogy mi lesz a helyzet. A modik is bajban vannak, a mod nézet sem megy. Jaj, de jó, hogy nekem megy. Tudjátok, a Twitch-el mindig voltak gondok, és mindig is lesznek gondok valószínűleg. Úgyhogy erre még rájön az is, hogy hajnalban leszaggatta valahol a voda a kábelt, a vihar, nincs vezetékes netem. Ja, na, lefrissítetted. No, általában az sokat segít egyébként. Ja, de megint kilépek a menüből, holott nagyon nem akartam. Na, szóval, van egy pár mellékküldetés, pontosan 3, meg 3 szörny, amit le kéne vadászni. Na most az egyik az itt van Dalmegben, a másik az a Mörból, az Rozáriában van. Elvileg itt a Dimben. Ide úgy, kár, hogy ide nem tudunk visszajönni. Irány a kik. És kik mennek oda? Várjunk csak, itt ez, mi van itt ez? Martha's Rest. Ja, jó vagyok itt... Na. Az ott. Ja, hülye vagyok, Martha's Restben is vannak mellékek. És itt nincs mocsármi. Pedig valahol... Hol van az a hülye morból? Ez a dalmekiás állat. Na, most ezt kétszer fotóztam le, ne cseszél már ki velem. És kétszer... Ne, most viccelsz. Nem, jó, megvan. De, baszki, a morbolnak a helyét nem fotó... Fúj! Nincs a menüben egy hely, ahol meg lehet nézni, hogy hol van az a rohadt? Journal. Hát itt pont nincs. Most ezt nem mondod, hogy vissza kell mennem. Szerintem fog tudni valamit alkotni egyáltalán, akik annyian belebuktak már ebbe. Egyébként valahogy sosem sikerült nem is az, hogy megszorongatni, tehát még vannak ezek a nagy streamerek is, átmennek, aztán valamiért visszajönnek. Tehát most van ez a nagyjából ez a szent háromság, ami így él, ugye, hogy a Twitch, a YouTube, meg a Facebook, még ha a Facebookon az még van, de szerintem azon működik a legkevésbé, bár mondjuk Zsozé atyának ott elég sokáig ment, de aztán most, ha jól tudom, ő is elpártolt onnan. Hát az nagyon-nagyon sok, a Twitch-et csak hosszú távú tervekkel lehet lenyomni szerintem. Tehát most azt, hogy csinálunk egy platformot és megmutatjuk, akkor az nem 2 hét lesz, hogy a Twitchről eljöjjenek az emberek. Szerintem. Bocs, vissza kell menni egyszerűen, mert basszus, pont a morbolnak a izéjét nem fotóztam ki, hogy hol van.
A Facebook Gaming már nincs, akkor azért ment el, Zsozé. QC? QC? Az ki? Who the fuck is QC? Már elnézést, bocsánat. Na mindegy. Gondolkoztam én egyébként olyan, hogy akiken azért regisztrálok, azt ha eltelik a 2 nap, akkor feldobálom a vodokat, de hát... Mert ugye itt is lehet lejátszani már korábban lenyomott streameket, csak akkor azt egy opcióban meg kell adni. Hogy figyelmeztesse a nézőket, hogy te most egy olyan streamet nézzel, amit már egyszer már lenyomtak. Szóval hol van az a rohadvány? A Whispering Waters, tehát a suttogó vizek. Nem fotózom le, mert az is idő. Ja, meg az is idő, hogy itt így megyek. Whispering Waters, az hol? Ja, hogy ő 100 millával vitt át a kick. Ja, de mire számítottak? Oké, de nem fog minden követője átjönni és előfizetni ott is. Igen. Igen, tehát ez nagyjából valami hasonló a helyzet, mint amit az Xbox nyilatkozott egy nem tudom hány hónapja, hogy a legfontosabb érát azt elveszítették, mint a konzolháború egyik hadszinterét. Ez pedig ugye a PS4-es generáció volt, mert nem fognak tudni PSS-eket átcsábítani. Megvan, ide kell jönni. Tehát nem fognak tudni PS felhasználókat átcsábítani az Xboxhoz, végleg, mert ott van a könyvtárukon, mit tudom, most már több száz cucc, és azt nem hagyják ott. Amúgy ott még van, de a Twitch-en én már nem is látok. Jó, attól lehet. Attól, hogy én nem látok valamit, az még létezik. Mint például a loot. Az is ilyen. Nem csak nekem régebben úgy egy feldobálta így hébe-hóba a rendszer, aztán már nem. Van itt is, ott is. Na és akkor erre? Erre bizony, na jó, oké, megvan, akkor itt lesz egy morból. Ambrózia, húzzál haza, légy szíves, mert ez olyan látvány lesz, hogy ezt te nem akarod. És akkor megint harcolhatunk egy ilyen vízigyökér mocsár kaktusz ellen, de jó lesz.